Végre! Nincs különleges évforduló, nincs váratlan túl hype-olt film, és az anime kritikus végre lenyugodott, hogy nyilvánossá vált az extra epizód, úgyhogy ha az istenek is úgy akarják, és helyreáll a kozmoszban a rend, akkor beszélhetünk a Pixelsről. De előtte még egy memberféle kis széljegyzet. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Valahogy amikor olyan dolgokat keresek, amik időtállóak és még mindig kemény rajongói bázissal rendelkeznek, mindig a késői 70-es, illetve 80-as években kötök ki. Gondoljunk csak a feláldozhatóakban reneszánszokat élő akcióhősökre, az Iron Maiden, az AC/DC, a Guns N' Roses, a Judas Priest nagy slágereire, Michael Jackson karrierének csúcsára, a szórakozó elektronika fejlődésére. A magyaroknak és olaszoknak pedig ott vannak a legtöbbször látott és megunhatatlan Bud Spencer és Terence Hill filmek. Valahogy mindig az érzésem volt, hogy a 90-es években már megjelent a fogyasztói szemlélet, és rövidönből megjelent valami új, ami még azelőtt elhaványította az előtt, mielőtt az teljesen életünk részé vált volna. És ez jellemző volt a videójátékokra is. Ha valakit megkérünk, ugyan mondjon már pár videójáték címet, és nem 10 éves legnagyobb eséllyel Pac-Man vagy Super Mario fog előkerülni, esetleg a Tetris. De ha nem is ezek közül kerül ki a legelső gondolat, a 80-as évek nagyjai bizony mindig elő fognak bukkanni. Lehet most messzebb meglepetés, mivel a többségünk köz minden nyugati csoda késve jutott el, de a gyermekkorunk alapkövét alkotó Commodore 64 1982-ben, a sárakazettás Nintendo kínai hamisítvány rettent alapját képező Famicom pedig 1983-ban jelent meg, és az igencsak közkedvelt DOS játékcsodák is főleg a 80-as években láttak napvilágon. Az utóbbi időben pedig nem egy film próbálta megszólítani azokat, akikben ezek a játékok igencsak nosztalikus emlékeket ébresztenek. Futurama már 2001-ben elővette egy epizód erejéig a 80-as évek elejének játéktermi csodáit, melyben a videójátékok életre keltek és megtámadták a mi világunkat, de az igazi áttörés 2012-ben a Wreck-It Ralph hozta el a Walt Disney jóvoltából, mely ugyancsak módjával használta fel a 80-as évek eredeti klasszikusait, de a kitalált játékokkal mégis sikerült egy szerethető, ám de hihető világot teremteniük, ebben minden gonosz karakternek szíve van és csak megértésre, elfogadásra vágynak. Más kérdés, hogy a cukormázas autóversenyzés világtalan rosszulét kerülget, és az idióta Disney fordulatok így sem kímélték az ember idegeit. Nem mehetünk el a retro videójátékokat a vlogszférába emelő Angry Video Game Nerd filmje mellett sem, amiben kifejezetten egyetlen játékra, az Atari 2600-ra megjelent E.T.-re és a köré épült már a megdőlt legendára épít a korabeli B-kategóriás tévéfilmek hangulatát idézve. Nem is a régen nagy sikert aratott Kung Fury, mely bár nem a videójáték, hanem a 80-as évek megidőzésére tette fel létét, de megtudhatjuk, hogy az időutazás elengedhetetlen feltétele egy Power Glove és egy kisebb retro számítógép gyűjtemény. Aztán szinte egyik napról a másikra bukkant fel egy új reménység, ami megdobogtatta a retro szíveket, egy film, amiben kedvenc régi videójátékaink jönnek, egy katasztrófafilm keretében megtámadhassák az Egyesült Államokat. Hát végül is az első infók alapján valami ilyesmire gondolhattunk. Ha már Tetris és Pac-Man trailer paródiák bukkantak fel már sorra a neten, hiába lőtte már ezt a poént az imént említett Futurama epizód, egy jó katasztrófafilm paródia az év filmje is lehetett volna. De ez a film már a kezdetektől fogva meg volt lőve egyetlen név által, Adam Sandler. Emlékszem, fiatal és romlatlan általános iskolás volt, amikor az amerikai pitéről beszélt mindenki. Valahogy idehaza azzal a filmmel lett ismert ez a dugós poénokkal teretűzdelt tini romantikus hányás stílus. Aztán Sas Tamás még a hazai filmvilágot is megfertőzte ezzel a kulturális pestés járvánnyal, hogy a trendből mi sem maradjunk ki. Adam pedig igencsak kivette a részét a borzalmas vígjátékok tömeggyártásából, nem is tudom, jelöltek-e bárkit ennyi alkalommal színészként Aranymálnára.
Nálam lényegesen nagyobb filmbarátok pedig gyakran mondják, Adam nemigen fejlődött a 90-es évek óta, ugyanazokat a poénokat és sablókat ismétli, illetve ismételtetik vele. Szinte mindig valami béna, jószívű srácot alakít, akinek össze kell jönni egy unalmas, de dögös lánnyal. Aztán valahogy pont a pixelzni csúcsosodott tesz ki, a filmet mindenhol csúnyán lehúzták. De hogy tényleg ennyire botrányos lett a film, előapokalipszát és induljon a nászmenet. A film két főszereplője Sam és Will egy helyben rendezett nagyszabású videójáték bajnokságon vesznek részt, ahol Sam igencsak jól ki tudja használni a mintamemorizáló képességét, tökéletesen eljut a döntőig. Itt rögtön csodálkozom, hogy miért ilyen kiskorban rendeztek meg egy olyan kaliberű bajnokságot, de nem kevés lelkesedést okoz, valóban felvonultatja a 80-as évek árkák klasszikusainak, nem korábban. Érdekes módon az eseményeket pont 1982-re tették, amikor valóban zajlott egy hatalmas videójáték bajnokság, mely a nyeremények és összetettségének tekintetében mind a mai napig egyedülálló. Az Atari Slugfest. Sam végül a döntőben elbújja a Trónok harca törpéje ellen, aki ekkoriban Eddie néven csalással volt a videójátékok királya, olyannyira, hogy magassága ellenére minden nőt megkaphatott. Ez nyilván akik ismertem, meg azt hiszem az USA-ban sem volt soha ekkora imádat, de Dél-Koreában a profi játékosok valóban népszerűek a lányok körében. És az a vicces, hogy már akkoriban is divat volt csalásokat építeni a játékokban. Más kérdés, a bírák egy bajnokságon ezt valószínűleg észrevették volna. Eddig Donkey Kongban elveri hősünket, aki szomorúan visszavonul. Mert mit ér a tudomány, csak a második helyen volt. A film innen sajnos erősen visszavesz a videójátékos vonalból, Sam házimozi rendszer karbantartó lesz, Will meg az Amerikai Egyesült Államok elnöke. Mi a f***? Oké. Van, hogy a barátaink sokra viszik, de azért mekkora az esély annak, hogy a magasságos USA elnöke legyen? Kicsit több, mint hogy pápává váljon, de azért mégis. És ha már elnök vagyok, nem segítenék mindenáron a bolond barátomnak, ha már ilyen speciális adottságokkal rendelkezik. És persze a tiszteletét teszi az elnök alatt dolgozó ügyeletes palira vett nehéz eset Csajci, akivel hősünk sokat veszekedik, de ez csak az örök szerelem előszobája. Ebből is látható, hogy a videójáték igencsak háttérbe szorultak és átadták helyüket Adam karrierének tragédiájának. Ugyanis a film nem vicces. Egyetlen alkalommal nem nevetett meg, a lelkesedésem csak akkor ugrott meg, amikor egy-egy számomra ismerős játék tette tiszteletét, közben a korabeli videójátékhoz is sikerült eléggé idiótán közelíteni. Ugyanis Sam miközben a ridegkedő Violet fiával Mattivel beszélget a videójátékokról, mindig elmondja, azért szereti a régi játékokat, mert azok kiszámíthatóak, begyakorolhatóak, és a kiismeréseket követően már könnyű bennük győzedelmeskedni. Rizál újra játszik, ismétel. Ez a kijelentés pedig egyszerűen marhaság. A mai játékok is kiismertek, csak éppen nem a minták, hanem a gépi intelligencia része és a kiskapuk által, hanem mostanság a kíméletlen fogyasztói társadalom nevében minél több játékot kell eladni, ezért a nehézséget is alacsonyra teszik, hogy a hülye is rájön a továbbítás kulcsára, míg a régi játékoknál a rövidséget elmbeteg nehézséggel kompenzálták többnyire, ami valamelyest közrejátszott az 1983-as észak-amerikai videójáték válságban. Hasonlóan amatőr ludló a retrojáték függő régi haver szobája. Oké, sem vagyok egy nagy durranás, de... Őszintén láttak már rendes gyűjtői szobát, akik megszállottan gyűjtik a régi kincseket? Az ő karakterek kimerül annyiban, hogy a kockákat dilis idiótáknak állítsa be, akik elérhetetlen pixeltizikre gerjednek. A történet innentől kimerül annyiban, hogy az idegenek időnként megtámadják a földet, mivel egy időkapszulában rengeteg más VHS anyag mellett éppen annak a bizonyos videójáték bajnokságnak is felkerült a felvétele, így pixel barátaink által szivatják hülyére az emberiséget. Akkor vegyük csak sorra, hogy mely játékok azok, amelyeket jobban kidolgoztak a filmben. Az első játék, ami elpusztít egy katonai bázis, az 1981-es Namco által publikált Galaga, amivel én annak Commodore 64-en játszottam, de az egy kicsit másként nézett ki. A grafika nem minden, ettől a csipogó füntyögéstől a füleim teherbe estének, ha volna még. Minden esetre a Galaga nem csinál más, csak elpusztít egy katonai bázis, bemutatni nem tudom, mivel csak az Atari 7800-ra jelent meg a gépeim közül, és ez a cartridge nincs meg. Hamarosan minő meglepő módon az Arkanoid de csak Indiában. De jó ég! Az amerikai filmben van élet az óceánon túl is!
úgyhogy kénytelenek lesznek a reggeli kávét és pixelekkel fogyasztó főhőseinket kicsit komolyabban venni. Az Arkanoid a Taito Corporation konzolásában jelent meg 1986-ban. Vagyis nem szerepelhetne a földön kívüliek repertoárjában, akik az 1982-es katalógusból választhatnak csak. És egy egész kellemes kis falbontó játék, az Atari viszont már 1976-ban elkészített a Breakout nevű arcade játékát, ami kissé okosabb választás lett volna. Flashbacken megvan mindkét pedal játék, hát a Super Breakout annyival jobb, mint a mezei Breakout, hogy mindenki rohant a boltba megvenni a másikat is. Nekem gyorsan repetitíve válik a mutatvány, a Super kiadásban legalább van némi extra minden pályán, de hosszú távon annyi izgalom van benne, mint magányos a püfölbe egy párnát a plafonnal dobálni, élményre vágysz, elő a konzolt és vedd rá a haverod, hogy üljön le vele. Elég jól mutatja a mai értékeket a filmben, hogy az indiai srác menekülés helyett szelfizik a szétrombott Taj Mahallal. Miután a nemzetközi helyzet egyre fokozódik, főhőseinket is kezdik komolyan venni, és a sútyó kockákra hárul a feladat, hogy harcosan edzék a videójáték idegen elit légiót. A film meglehetősen abszurd annak tekintetében, hogy főhőseink pusztán videójátékos tapasztalatnak hála tökéletesen bánnak kezükbe akadó valódi fegyverekkel. Mert aki sok pornót néz, jó lesz az ágyban. A film ekkor beveti az arcade videójáték egyik gyöngyszemét, az örök klasszikus Centipede-et. Ez azért volt számomra hihetetlen pillanat, mert amikor felbukkantak a kis gombáskák, magam is felkiáltottam. Centipede! A játék 1980-ban jelent meg az Atari gondozásában, hajaz az űrlövöldékre, de valójában egy kertész elf próbál megvédeni egy kertjét és gombáit a gigantikus százlábútól és a többi állatkától. Hát csak ő sem éppen étkezési csiperkék termeszt a kertjében. A játék szintén rajta van flashbackben és elég jól visszaadja az arcade élményt. A cél minden százlábút elpusztítani, a képernyőn mozog, a gombáktól és a képernyő szélétől irányt változtatnak, közelítenek a játékos felé, minden tálattal egy gomba marad utánuk, a fejet eltalálva a következő elem lesz fejé, máshol eltalálva a százlábú osztódik. A pokok megeszi a gombákat, a bolhák fentről potyognak és tolják őket, a skorpiók pedig megfertőzik őket, amitől a százlábok egyenesen a játékos fejére hullanak. Később megjelent a Millipede, ami lényegében egy feltuningolt változat. Talán ez a küzdelem tekintő messze a legjobbnak az egész filmben, jutalmul kap a világ egy Duck Hunt kutya trófeát, ami tök aranyos! Az idegenek valóban 1982-es vetélkedőt veszik alapul. A Duck Hunt egy 1984-es NES játék, amit az alapgéphez adtak, vagyis még sehol sem volt. Mivel ennek már a fele sem tréfa, és nyilván látták a törpe milyen jól kidumálja magát mindenből egy másik filmben, előveszik a nagy győztes a zsitről, hogy segítsen a maradék küzdelmeket megnyerni, sőt amikor megtudják, hogy az idegenek Pac-Man küldik az emberiség elpusztítására, szimbolikusan Shigeo Funaki is tiszteletét teszi. Igen, csak szimbolikusan, ami mindenféleképpen egy csalódás, hiszen a filmben Denis Akiyama játszotta. Miközben a nerd az E.T. filmhez elő tudta keresni Howard Scott versót a sufniból és... Azért mégis kisebb mozgástérrel rendelkezett. A következő mérkőzés bebizonyította, hogy aki jó videójátékozik, az oltári jól is vezet. Mert nyilván ki sokat multikumozik, arra rá lehet bízni egy állatkertet. Funaki-san gyorsan ki is írja magát, így a pixelgyilkos bevonatú kocsikból egy rögtön kiesik. Eddie persze beveti a Pac-Man csaláskót, amit a szemvegére karcolt, így kétszer elintézi bogyókánkat, de a harmadik alkalommal már szemhajtja végre a mutatványt kőkemény trükközéssel. És megkapják Q-Bird-et ajándékba, mert csak... Q-Bird, képzeld el, hogy a lakásodban minden lámpát felold pusztán megszokásból. A Pac-Man pedig majd egy másik videó keretében szeretném bemutatni, de... Hát kiderül, hogy itt bizony csalás történt, úgyhogy az idegenek megrohamozzák a világot, és nem! Nem Edire, a börtön töltenék megalakulnak, nem szem, hát ki más? Megkezdődik a nagy csata, nerd barátunk megkapja álmai bőjös asszonyát ellenfélnek, akivel egymásba szeretnek. Mert ez egy szarfilm. Fősünk pedig elment az űrhajóra megmenteni barátnője fiát, és mi más lehetne az utolsó összecsapás, amit az idegenek felajánlanak, mint maga a gorillák legnagyobbika, Donkey Kong! A Nintendo első igazi sikere volt a Gám, amely 1981-ben két igazi hőst indított útjára, magát az itt még gonosz szerepet betöltő főemlős, a közismert gombafüggő vívzetékszerölt Mario. A játék még abból a szempontból is érdekes volt, hogy ez volt az első platformer, amiben a főhős tudott ugrani. Ezért esetleg Jumpman volt a neve, és gondoljatok bele, milyen sikeres lett volna Mario, ha Super Jumpman Bros néven futtatják. Sajnos az Atari változat nincs meg, pedig még a 2600-ra is megjelent kissé ijesztő
küllemmel, igen, az a paca ott a majom. Valamikor az ősidőben a Commodore 64-esen nyúztam, és egészen jó kis játékot tartottam, bár továbbra sem értem, mi haszna van egy gorillának egy emberi nő birtoklásából. Ősünknek itt lehetőség nyílik egyrészt tenni egy emberi nő birtoklásáért, másrészt bizonyítani, hogy tényleg ő a Donkey Kong királya. És nem Wes Copeland 1.190.000 Más kérdés, nem tudom, hogy a forgatókönyvíró eljutott az első pálya végére, nem emlékszem rá, hogy akármelyik porban vagy fanváltozatban kalapáccsal kellene szétverni a majom agyát, hanem az magával ragadja a lányt a következő szintre. A film vége az idegenek bizonyítják, hogy ők tényleg a legarányosabb és legkorrektebb gonosztevők a világon, mert egy elrabolt embernek sem esett bántódása, a világot helyreállítják, és még a hülye kocka gyerek is visszakapja a kedvenc pixelcset, mert Cuber bizony átváltozik a szőke bögyöskévé. Mert csak, nehogy már valakinek ne legyen a zárás happy end. Akkor higgadjunk le. Mit is adott nekünk ez a film? Valóban a Pixels volna a tavalyi esztendő nyarának, vagy akár az egész 2015-es esztendőnek a legrosszabb filmje? Nem. Határozottan nem. Pixels alapötlete hiánypótló és fergeteges mindenkinek, hiába nyúlja az említett Futurama epizódot, viszont akik valaha is játszottak a 80-as évek első felének játékaival és kellemes emléket hordoznak, azok ma már igencsak 30 felett vannak és egész más humorra nyitottak, még ez a film Adam Sandler filmhez méltóan nem igen tud a kamaszok szórakoztását túlmutatni, a már unalomig ismert poénokkal, toposzokkal és kiismerő fordulatokkal, szokásan a trailerbe gyűjtötték a legjobb részeket és kitöltötték a köztes időt szerencsétlenkedéssel. Ez meg így nem filmgyártás, hanem pénzcsinálás olyannyira, hogy itt van a hátam mögött oldalon egy karácsonyi házi pálinka, és nem kaptam kedvet egy kupicára, pedig amúgy rendkívül finom. Köszönöm még egyszer, szeretünk. A következő epizódon pedig végre mutatok nektek egy gépet. Hát párszor már említettem, és az Atari fénykorában annak kihívója volt az Intellivision mellett, de majd azt is elmondom, miért maradt szinte észrevétlen és tűnt el a süllyesztőben, miközben egyszerre hirdette magát számítógépek és játékkonzol. Akkor most következzék a Magnavox Odyssey 2, avagy Odyssey a négyzete, vagy európai nevén a Philips Videopack Computer G7000, mert ez a billentyűzet már vágyik a forró ujjak érintésére.